Jaj, már megint egy új nap. Na jó, oké, szerintem éljünk túl. Ja, és megint csináltam egy normálisabb új karaktert, ilyen goofy stílusút, na mindegy. Jaj, megint egy szép napra virrattunk. Szerintem én elmegyek valamit felfedezni. Csak azért viszek magammal egy kardot. Valamit, itt egy fakard, az jó lesz. Hát nem szerelkezek túl. Jó napot! Mit szeretne? Ó, na mindegy. Szerintem átmegyek túl időbe, hogy egy kicsit tudjunk kalandozni. Na jó. Hát... ott egy láda. Ezt még régen én raktam oda, vagy az most jött oda? Egy életmentés totem! Jó, ez jó. Szerintem ezt így elviszem itt hozzáig. Mi az a sok bedrock ott? Vigyázat, nukleáris hulladék, nehogy lemenj. Ez nem nukleáris hulladék, hanem űrlények. Hát... jó. Halló? Hol vagyok? Gyémánt! Várjunk csak. Ez nem is olyan színű, mint a gyémánt. De ez nukleáris hulladék. Vagy hát valami hasonló. Hát ez kamu volt. Hát nem tudom, engem ez nem fogott meg. De ezt ki csinálta ezeket az alagutakat? Szerintem valamelyik haverom már megint átvertek. Nem hiszem el. Aj. Jaj, közben bereket egy kicsit a torkom. Aj. Miért vernek át ezek mindig? Hol van haza? Hol van az otthonom? Ott arra. Jó. Másik irányba akartam menni. Aj, már megint itt van. Hát jó, írjátok meg kommentbe, srácok, hogy ez vajon mi lehetett, hogy így ilyen űrlény így bejött, vagy űrlények, vagy nem tudom. Meg persze az sem ártana, hogy legyen a kövirész.